Sziasztok! Ebben a videóban már bemutatom a balkész tartását, és az első új gyakorlatot is venni fogjuk. Nézzük meg, hogy hogyan is kell tartani a bal kezünket a hegedűn. A balkész tartás lényege, hogy lazák maradjunk egész kézzel. Főleg a hüvelykújra kell figyelni, mert nagyon sokszor olyan ludas, hogy beszorít, és ezért a többi ujjunk is feszültségben van. De hogyha a hüvelykújunk szépen lazán van, akkor a többi ujjunkat is szépen tudjuk majd mozgatni. Ezért is van az, hogy ide kell rárakni a hegedűt erre a pontra itt, és így kicsit hátrahúzni az ujjunkat, hogy akkor is, hogyha bármelyik ujjat használjuk, azt tudjuk egy pontnak használni, amivel le tudjuk szorítani ugye a húst. Tehát a hüvelykúj használata nélkül is igazából lehetne hegedülni. A hüvelykúj az csak egy segédúj, ami egy picit stabilabbá teszi a kezet, és később majd a vibrátónál is és egyéb fekvésváltásoknál lesz majd nekünk segítségünkre, de az elején még a fontos, hogy egy picit hátrafele nézzen. Tehát ne az legyen, hogy egy picit előre jön, hanem egy kicsit srégen hátul legyen, és az új begyünk legyen a hegedűn. Próbáljunk ne így följönni a hüvelykújjal, hanem egy picit mindig így hátrafele dől, és egy kicsit így tehát így kicsit srégen van. Jó? És szépen lazán kell tartani. Ami nagyon fontos, hogy a könyökünket a bal kézben, hogyha váltjuk a húrt, átmegyünk egy másik húrra, akkor szépen mozgatni kell a könyökünket. A G-húrnál van a legbentebb, és egyre kijebb menve az E-húr fele már egy kicsit így kifele kell húzni, mert különben ha itt hagyjuk a könyökünket, az E-húrnál a csuklónk ilyen lesz, és az egyrészt nem egészséges, másrészt befeszül az egész csuklónk. Az első gyakorlat előtt tegyünk egy kis próbát, hogy sikerül-e az összes ujjat lerakni úgy, hogy közben nem szorítjuk be a hüvelykújat, és próbáljuk eltalálni a hangokat. Én fogom játszani mindegyik hangot 4-szer, és próbáld meg leutánozni. Az előző videóban már ABC-s hangokat elkezdtük venni, és most azokat fogjuk még használni. Tehát úgy lesz, hogy A, H, és most nem C jön, hanem CIS, föl van emelve, erről majd később még beszélek, mellette a D, és utána az E. Jó, most próbáljuk meg együtt. Tehát A, H, CIS, D. Vigyázzunk a hüvelykújra lazán. Negyedik új, ez az E hang, ami úgy kell, hogy szóljon, mint a következő üres E-húr. Ezt, hogyha egyedül gyakorlod majd később, akkor mindig ellenőrizni lehet, hogyha ugyanaz a negyedik ujjunk, mint a következő E-húr, akkor ügyesek vagyunk. A második epizódban használt hangoló alkalmazás, és tudjuk arra használni, hogy ellenőrizzük, hogy tisztán játszunk-e. Most eljátszom ezt az 5 hangot, amit az előbb elpengettünk, hogy mit fog mutatni erre a hangológép, és hogy hogyan használjuk. Tehát az A, H, CIS, D, E hangokat fogom most eljátszani.
látjátok, ez az alkalmazás nagy segítségetekre lehet. Hogyha nem teljesen a zöldben van, hanem egy picit piros lent vagy fönt, azzal nincs semmi probléma. Ha látjátok, akkor mindig próbáljátok egy picit igazítani rajta, de semmi gond nincs azzal, hogyha egy picit 1-2 centet, amit kiír, arrébb van, ez semmi gond. Ez csak az mutatja, hogy a tökéleteshez képest egy picit arrébb van, ami teljesen rendben van. Most megmutatom, hogy az összes húron milyen ABC-s hangok vannak ebben a kéztartásban. Tehát, ugye ez a kéztartás az úgy van, hogy első ujjat lefogjuk, második ujjat lefogjuk, nagy távolság van köztük, és a második és harmadik között nincs hely, tehát egymás mellett vannak, és a negyedik ujj ugyancsak nagyobb távolságban van. Ez az első tartás. Szóval a G húron úgy van, hogy G, A, H, C, D, utána D húr, D, E, Fis, G, A, aztán az A húron A, H, Cis, D, E, és az E húron E, Fis, Gis, A, H. Amint látjátok, a G húrtól fölfele mindegyik negyedik ujj, amit játszunk, az a következő üres húrral azonos hangú, ezért nagyon könnyen ellenőrizhetjük egyébként abból is, hogyha lefogjuk. Hogy azonos hangot fogunk le. Az első gyakorlathoz tehát használhatjuk ezt az alkalmazást ahhoz, hogy megtudjuk, hogy tisztán játsszuk-e a hangokat, vagy nem. Az első gyakorlat az lesz, hogy az összes húron ezt a 4 ujjunkat le fogjuk rakni, és mindegyik ujjhoz mondani fogjuk majd az ABC-s hangokat, és közben a jobb kéz egy könnyített változatával fogunk hozzá játszani. Tehát a jobb kéznek a mozdulata az úgy lesz, hogy rátesszük a vonót a csúcshoz, így, és utána egy körkörös mozdulatot teszünk, tehát ilyen rövid hang lesz, és ez lesz. Jó, tehát ráteszitek a vonót a húrra, és utána egy kicsit meghúzódik, és utána emelitek is föl, és visszaemelitek a csúcsra. Jó? És akkor így fog menni, hogy G, A, H, C, D. Ha a hangológépet nem szeretnénk állandóan bámulni, és esetleg csak a kísérettel szeretnénk játszani, vagy a kíséret nélkül, akkor van egy kis segéd eszköz, amit tudunk alkalmazni, hogy tudjuk, hogy hova kell rakni az összes ujjat. Meg is mutatom. Az első lépés, hogy keressük ki a Fis hangot a hegedűn, a D húron, második ujj lesz. Amit látjátok a hangológépen, és mutatja, hogy Fis 4-eset keresünk, 372. hercen. Most itt van a második ujjunk a hegedűn. A következő segédeszköz egy matrica. Ennél lehet sokkal kisebb, sőt előnyösebb, ha kisebb, csak nekem most ez akadt a kezembe, és ezzel fogom megmutatni, hogy mit is kell csinálni vele. Tehát az előbb az ujjunkat letettük a kikeresett hangra a hangológép segítségével, és most ezt a pontot fogjuk megjegyezni középpontnak, és a matricát azt pont úgy kell betenni a húrok alá, hogy a középpontja ott legyen, ahol az ujjunk. Tehát ha tudjuk, ha legközelebb most a második ujjra fogunk, bárhol ugye az egész, ez az összes húrra érvényes, tehát hogyha főleg érdemes egy olyan matricát tenni, ez is jó, de esetleg egy ilyen teljesen fehér matrica, ami az egész foglapot így átszeli, és akkor így az összes húron tudjuk, na hogy a második ujjat ebbe a pontra kell, vagy erre a pontra kell helyezni. És ugyanígy a többi ujjnál is meg lehet csinálni, úgy, hogy a
középső részre, tehát ugyanúgy itt a D-horron a második, aztán a D-horron a harmadik és a negyedik ujjakat is bemérjük. Gyorsan ezeket megmutatom. Ezekre a pontokra kell középre, ahol az ujjunkat letettük, a matricát felragasztani, és onnantól kezdve tudjuk használni, mint támpont az összes ujjhoz. Ezt természetesen később már le lehet venni, de az elején, az első szakaszban, hogy hozzászokjon a fülünk ahhoz, hogy melyik a tiszta hang, érdemes használni. Természetesen lesznek olyan esetek, amikor az ujjunk nem ezekre a matricákra fog majd kerülni, hanem esetleg az első ujj mellé kerül a második ujj, nem a matricára, vagy pedig a harmadik ujj távolabb lesz a második ujjunktól, stb. Különféle variációk lesznek, ezekről majd mindig szépen fogunk tanulni, és fogunk haladni, hogy melyik ujjunk mikor, hova kell, hogy kerüljön. Mindegyik hangból 3 próbálkozás lesz, hogyha azt látjátok, hogy magas vagy alacsony, akkor 3 alkalmatok van rá, hogy ezt kijavítsátok, és utána megyünk tovább. 3, 4.
a gyakorlatnál is figyeljünk a jobb kéz tartásra. A csúcsnál lehet, hogy elfáradtunk jobban a jobb kézzel, mint a bal kezünkkel, mert itt a csúcsnál a mutatóujjal és a hüvelykujjal egy kis erőt kell a húrral kifejteni, vagy az is nehézség lehet, hogy egy picit ugye az alkarunkat befele kell fordítani, és ez egy kicsit az elején nehéz lehet, de nagyon figyeljünk rá, hogy itt is szépen egyenesen járjon a vonó mindig. Ne így húzzuk, hogy így. Vagy így. Jó, szépen csukló mozdulattal, picit amikor húzod, akkor a csuklód is laza és kicsit fölemelkedik, de csak egy nagyon picit, és akkor egy szép laza körkörös mozgás lesz belőle, jó? Ne az legyen benne, hogy így megfeszíted a csuklódat és ezt húzod az egész karból, hanem egy picit a csuklót megint a orrod irányában mindig szépen egy ilyen laza mozdulatnak kell lenni. És a bal kéznek a hangjait pedig próbál meg megjegyezni. Ebből a gyakorlatból most később több kört is csinálhatsz magadnak. Csinálhatsz olyat, hogy föntről lefele játszod, vagy csak egyik húron játszod föl le, hogy egy kicsit berögzüljön. És az ABC-s hangokat mindig mondd hozzá, és akkor nagyon könnyen és gyorsan megtanulja az ujjaid és az agyad is, hogy melyik hang hol van a hegedűn, és hogyan szól. Ennek a nehezített változata az, hogy az összes hangot egész vonalval játsszuk. Tehát ugyanez, csak a káplától kezdjük, és egy csúcsig húzzuk, úgy, ahogy az előző videóban lévő gyakorlatban volt. Tehát elég itt 2 húzást csinálni, tehát és így tovább. Ennyi volt az első balkéz gyakorlat, és egyben jobbkéz gyakorlat is, mint utóbb kiderült. Remélem, hogy sokat fejlődtél, vagy sokat fogsz is fejlődni ettől a gyakorlattól, és a következő videóban már léphetünk is a következő szintre. Ha tetszett a videó, és még nem tetted, akkor iratkozz föl, hogyha a többi videót még nem nézted meg előtte, akkor nézd meg az első epizódtól idáig.